Sziasztok! Hármas kapcsolati kirakást csinálok. Megnézzük, hogy mi újság azokban a kapcsolatokban, ahol több szereplő is van, többen vannak, mint kellene, vagy mint normális lenne. Úgyhogy ezt nézzük, ahogyan én szoktam. Van egy páros, akik életvitelszerűen együtt élnek, és van egy másik páros, akik energetikailag kapcsolódnak egymással, de nem élnek együtt életvitelszerűen, és a két párban van egy személy, aki közös, ő a középső személy. És teljesen mindegy, hogy melyik mikor kezdődött, a lényeg az, hogy ki él életvitelszerűen együtt, és ki nem. Ez az én olvasásom, én így nézem meg, és az is lényegtelen ebből az olvasás szempontjából, hogy van-e esetleg neki párja, vagy neki még egy valaki az életében. Azt a részét most nem kérdezem, csak ebben a viszonylatban nézzük meg, és hozzá is kezdünk. Úgyhogy a kérdésem az, hogy mi tudhatunk meg az együtt élő párnak a jelenlegi kapcsolatáról, mit élnek ők meg, mit lehet róluk tudni, hogyan vannak ők, mit élnek ők meg éppen. Úgy látszik, hogy ők most leginkább arra fókuszálnak, hogy azokat a félelmeket szeretnék maguk mögött hagyni, hogy mit veszíthetnek. Hogy elveszíthetik akár a gyerekeket, egyikőjük vagy másikójuk, vagy mindkettejükben van egy ilyen gondolat, illetve hogy a család az mi lesz vele, és ezen rengeteget gondolkodnak. Tehát, hogy hogyan csinálják a dolgokat, mert hogy tele vannak ezzel kapcsolatban félelemmel, hogy hogyan lesz, és próbálják ezeket a félelmeket hátrahagyni, de így észérvek alapján. Megnézzük akkor, hogy mi tudhatunk meg itt a tolvajról. Elképzelhető, hogy ez egy olyan kapcsolat, ami valójában házasság, tehát hogy törvényesítették is, akár templomban is, de a lényeg az, hogy van nekik, ők tényleg egy közös otthonban élnek, és ez nem csak egy ilyen, tehát nem, akik most együtt élnek, azok nem csak úgy, ahogy régen mondták, vadházasságban vannak, hanem így igazából törvényesített kapcsolatban vannak. Megnézzük még a veszteséget. Lehetséges, hogy kiderült, hogy itt valamelyik őjüknek, vagy mindkettejüknek van más is az életében, tehát, hogy van itt 3-as vagy 4-es kapcsolódás, és emiatt rengeteg veszekedés, vita van ebben a kapcsolatban, és emiatt az a félelem alakult ki bennük, hogy itt mindent elveszíthetnek, amit eddig ők létrehoztak, és mint ahogy itt is mondtam, hogy próbálják itt most ők ezt a félelmet háttérbe szorítani. Lehet, hogy ezt is úgy csinálják, egyenlőre nem látszik az ellenkezője, de majd talán később kiderül, hogy lehet, hogy ezt is úgy csinálják, hogy így látszólag, vagy hogy így rámondjuk azt, hogy nagyon gyakran, hogy jó, akkor ezt most elengedem, és akkor ezzel nem foglalkozom, valójában meg szinte álmatlanul forgolódik éjjel az ágyában, mert nem tud egyikőjük vagy másikójuk, mert nem tudja igazából elengedni, mert például az, akinek van ez a harmadik személy az életében, ő nem tudja csak egyszerűen kirakni az ablakon. És hiába is mondja, hogy akkor félretesszük itt ezt a félelmet, meg ezt a veszteségeket, ez nem olyan egyszerű. És itt ez látszik most. Még megnézzük, hogy mit jelent itt a gondolat. Mind gondolkodnak.
lehetséges, hogy a gondolataink vagy a vállás körül járnak, vagy valamiféle olyan átalakuláson, hogy lehetne ezt a kapcsolatot átalakítani, illetve úgy átalakítani, hogy ne legyenek már viták. Mi kell ahhoz, hogy ne legyenek viták? Mi kell ahhoz, hogy megerősödjön itt a bizalom, mert itt igazából most a bizalmatlanság látszik, az a bizonytalanság, akár mindkét részről is, hogy ez a kapcsolat hogyan fejlődhet tovább. No, megnézzük akkor a másik kapcsolatról, mit tudhatunk meg. Akik nem élnek életvitelszerűen együtt, az ő kapcsolatukról mit tudhatunk meg, hogy van az a kapcsolat, milyen abban a kapcsolatban az élet jelenleg, a helyzet, mi az, amit arról a kapcsolatról megtudhatunk. Úgy látom, hogy így előfordulhat, hogy ebben a kapcsolatban nem jönnek össze a találkozások, nem jönnek össze úgy a dolgok, ahogy azt tervezték, vagy eltervezik. Annak ellenére, hogy megpróbálnak újra megújulni, újra és újra, mégis úgy tűnik, mintha az érzések itt most kezdenének kiüresedni, vagy háttérbe szorulni, és pillanatnyilag ez a legjellemzőbb erre a kapcsolatra. Megnézzük, hogy mi ez a hamisság. Úgy látom, hogy a középső személy az, aki küzd magával, küzd azzal a gondolataival, azzal a másik kapcsolatban lévő vitákkal, az ottani felfokozott helyzettel, küzd azzal, hogy lemondja például, ha ő mondja le a találkozókat, küzd azzal, hogy esetleg valótlanságokat állít, vagy tényleg konkrétan behazudik valamit. Úgy látom, hogy ő most itt, nem meri itt felvállalni, hogy mi van. Nem meri felvállalni azt, hogy ő milyen helyzetben van. Megnézzük akkor a kevés pénzt, hogy az mit jelent itt. Az előbbi, a másik kapcsolatnál emlékeztek, az ott úgy volt, hogy a tolvaj, és akkor arra kijött a házasság, és itt ezen a végén, ott volt a halál és a bíró. Tehát, hogy itt az látszik, hogy itt az érzelmeknek a háttérbe szorulása valójában a másik kapcsolatban, hát mondjuk úgy, hogy a másik kapcsolatnak a felélesztése, annak az átalakulása, az ottani bizonytalanságok felerősödése az oka, hogy itt nincsenek, nem annyira nyilvánvalóak az érzelmek, mint ahogy azt esetleg korábban volt, vagy ahogyan szeretnék itt a pártagjai, vagy legalábbis én azt gondolom, hogy itt a harmadik személy leginkább, mert itt a középső személy az, aki ezt a sok szenvedést megéli. Láthatóan ő szenved. Attól, ami a másik kapcsolatában van, és attól is, hogy itt nem tudja megadni azt, amit ő valójában szeretne, mert nem az látszik, hogy nincsenek érzések, nem az látszik, hogy ő le akarja zárni, hanem pontosan, hogy próbálná ő megújítani, de egyszerűen képtelen arra, állandóan esetleg hazugságokba keveredik, vagy olyan szituációkba, amikor ő úgy gondolja, hogy nem mondhatja meg az igazat, és az egy másik kérdés, hogy miért nem mondhatja meg, most nem bocsátkozok bele, de az a lényeg, hogy ő úgy gondolja, hogy abban nem kezdhet bele, és akkor emiatt van az, hogy ez a kapcsolat is ilyen
látszólag van, de valójában meg nincs. Itt is megint előjön a látszólag van. A másiknál is az jött elő, hogy a látszólag dolgok. Valószínűleg fontos lesz ez a továbbiakban is, úgyhogy megnézzük akkor, hogy hogyan gondolnak egymásra azok, akik együtt élik a mindennapjaikat életvitelszerűen, ők hogyan gondolnak egymásra, a másik személyre, hogyan vélekednek egymásról, kettőt kérek, és először azt kérdezem, hogy a társ mit gondol a középső szeméről. A társ mit gondol a középső szeméről, és a középső személy a társról. Hát a társ nincs túl jó véleménnyel. Azt gondolja tulajdonképpen, hogy a középső személy miatt vannak ezek a veszekedések, ő az, aki a hátat fordított a családnak, ő az, aki miatt történnek a dolgok. Itt egyértelműen ezt érzem, hogy a bűnbakká tevés az itt már meg is történt. Nézzük és az özvegy férfire is kérek. És nem véletlenül használtam ezt a kifejezést, hogy bűnbakkátevést, mert amikor beszélek valakivel, akinek ilyen, tehát például társal is beszélek, ő is keres, akkor gyakran hallom azt is, hogy hát ő annyira szerette, hogy elhitte. Ez ugyancsak ezt jelenti, hogy a bűnbakkátevés, hogy elhiszem minden szót, hiszen ha én még a 30-40 évesen is még mindig gyermeki naivitással csüngök a társamon, és elhiszem azt pedig, hát azért látható, hogy azért ilyet nem csinál az ember 30-40 évesen, 15-20 év házasság után, akkor ott arról van szó, hogy én nem akarom látni a világot. És ez nagyon fájdalmas így szembesülni ezekkel a kijelentésekkel, én ezt tudom, és bocsánatot is kérek tőletek, ha bárkit megsértek ezzel, de enélkül nem tudjátok megoldani ezt a problémát. Hogy nem ismeritek el magatoknak, hogy van részletek az egészben. Hogy mennyi az lényegtelen, a lényeg az, hogy valószínűleg nem akartatok észrevenni jeleket, amik voltak. Tudjátok, a red flageket, a piros zászlócskákat, a nyomógombokat, amikor nyomkodták rajtatok, akkor mindig történt utána valami szuper jó dolog, és akkor így nem akarta észrevenni az ember, és utána meg, amikor mondjuk a középső személynek bejön valaki, akkor meg ő az, aki hibáztatva lesz, pedig ketten alkották ezt meg, mind a két fél kell hozzá, mind a kettőnek van hozott karmája, mind a kettőnek van olyan, amit meg kellene beszélni, de ez elmaradt, és tapasztalatom szerint, amikor ez már ilyen szintre megy, innen már nagyon nehéz visszafordulni, úgy visszafordulni, hogy őszintén és tisztán megint a látszat. Tehát látszólag meg lehet azt csinálni, hogy akkor maradunk még együtt, és úgy döntünk, hogy együtt maradunk, de az csak látszat lesz. És ahhoz nagyon nagy belső tudatosság szükséges, hogy ilyen helyzetből úgy tudjanak tovább menni, hogy ott ne sérüljenek meg végérvényesen a felek. És én igyekszem mindent megtenni a családok megmaradásáért, de ilyen helyzetben, főleg, hogyha már nem első, akkor nem biztos, hogy én azt javasolnám, hogy ezzel törekedjünk, hanem akkor inkább nézzük meg azt, hogy mi okozta ezt, és gyógyítsuk ki magunkból azt a gyermeki sérülést, azt a karmikus terhet, ami ezt okozta végül is.
és utána van esély, hogyha ezt megtesszük, akkor utána van esély arra, hogy esetleg rendbe lehet hozni ezt a kapcsolatot, de akkor már biztosan a társ nem azt fogja látni, hogy a másik személy elfordulása, a másik személy hülyesége volt az egyetlen ok, amiért ide jutott a kapcsolat, addigra ő maga másként fogja látni. És a középső személy pedig úgy néz a társára, hogy ő a hites társa, akit állandóan bántok. Mármint úgy gondolja, hogy állandóan bántok. Pedig ő a hites társ, ez jött, amikor kiraktam ezt a 2 lapot. Tehát, hogy ő nem szándékosan bántja. És ezért mondtam el itt az előbb ezt a nem biztos, hogy kellemes dolgot, de azért, mert itt ez jött nekem, hogy itt a középső személy nem azért keresett másik kapcsolatot, mert ő fel akarja ezt az egészet rúgni. Nézzük akkor, hogy mit tudhatunk még itt meg. Láthatóan hát a lapok is ezt támasztják alá, hogy bár nem tudja, hogy hogyan, bizonytalan az egészbe, de mégis a családot szeretné megtartani, a meglévő helyzetet szeretné jobbá varázsolni, és ő az, aki, vagy hát ő biztosan sokat agyal azon, hogy mi volt régen a jó, és hogy lehet azt megújítani. Például a társ vonatkozásában, hogy lehet ezt pozitívra fordítani, azt, ami eddig negatív volt. Most, amikor készítem a felvételt, körülbelül olyan 1,5 hét múlva fogja elhagyni a Jupiter a rák jegyét. A rák a család, az otthon, a haza, az előző inkarnáció, tehát minden, ami a mi gyökerünk, minden, ami a családhoz, a mi biztonság alapunkhoz, a létalapunkhoz tartozik. És itt a Jupiter mindent felnagyít, ő felnagyítja a problémákat is, és felnagyítja a szeretetet is. És most mielőtt például jegyet vált, sokaknak ez házváltással is jár, tehát életterület módosulással is, és ezt így éljük meg, hogy lehet, hogy mint ahogy az előbb látszott, hogy ők megpróbálják félretenni a félelmeiket, megpróbálják mind a ketten helyrehozni ezt az egész dolgot, és ezért mondtam el itt az előbb azt a sok mindent, mert itt a középső személy részéről így a lapok is ezt mutatják, azt is éreztem az elsőnél is, itt viszont a társnál, amit javasoltam, hogy neki kell állni és elkezdeni. Neki is kellene, nem arról van szó, hogy a középső személynek nem kellene. Ha rá tudod venni, akkor rajta mind a kettőtöknek, de a társ részéről biztosan célszerűbb lenne. A középső személy meg majd azt csinál, amit akar. Mert függetlenül attól, hogy együtt éltek, ettől még nem vagytok egy. Itt nyilvánvaló, hiszen akkor nem lenne ilyen probléma. Tehát mindenki külön önálló személyiség. Úgyhogy itt a gondolatokban nagyon is megnyilvánul az, hogy milyen nehézségek voltak és vannak a párkapcsolatban, és az is, hogy ki hogyan áll hozzá a jövőhöz is. És itt a gyenge láncem nem a középső személy, azt hiszem. Bocsánat, nem szeretnék bántani, csak itt ez az energia most ezt mutatja. És akkor megnézem azt, hogy mi újság a másik kapcsolatban, ott, ahol a harmadik személy van, mit tudhatunk meg ott, hogyan gondolkodnak egymásról, kettőt kérek itt is. Először a középső személy mit gondol a harmadik személyről, és a harmadik személy a középső személyről. No hát, úgy gondolja a középső személy, hogy a harmadik személy az kitartóan és nagyon erősen ragaszkodik
vagy bízik egy új kezdetben, illetve a kapcsolatuk megújulásában. Egyeseknél akár a közös gyermekben is, tehát attól függ, hogy kinek mi játszik, milyen korban vannak. Tehát, hogy itt a középső személy úgy látja, hogy ebben a kapcsolatban ő neki, őtőle, vagy vele szemben a harmadik személy nagyon pozitív elvárásokkal van. Megnézzük akkor a hamisságot. Gyermekkel is. Ugyanakkor pedig a középső személy itt ebben a kapcsolatban a legnagyobb akadályt abban látja, hogy itt akár anyagi nehézségeik is lennének, hogyha ők összekerülnének, mint ahogy az elsőnél is láttuk, hogy ott a veszteségeket mérlegelik, és azt próbálják valahogyan áthidalni, hogy azt hogyan tudják ott megmenteni a dolgokat. Itt megint bejött ugyanez a szál a középső személy gondolataiban, és amit mondtam, hogy ő itt azt gondolja a harmadik szeméről, hogy itt nagyon kitartóan bízik abban, hogy ebben a kapcsolatban lesz továbbfejlődés, megújulás, ez viszont feldühíti. Feldühíti, mert állandóan arra emlékezteti őt, mármint a középső személyt, hogy nem tudja a környezetét uralni, nem tudja a környezeti negatív hatásokat, nem tudja megoldani, és állandóan arra emlékezteti, hogy ő hát úgymond tehetetlen, és valójában tehetetlen, mert egy ilyen szituációban nagyon nehéz otthagyni egy meglévő dolgot. Aki azt mondja, hogy könnyű, biztosan nem csinált még ilyet, legalábbis sokszor meg pláne. Nagyon nehéz érzelmileg, aki érzelmileg megéli ezt az egészet, az biztos, hogy ezt nem egy könnyen tudja megtenni. Hát aki kevésbé érzelmes, annak lehet, hogy könnyebb, az is lehetséges, hogy például Skorpión leszálló holcsomója van, aki hozzá van szokva már az előző inkarnációiban, megtanulta azt, hogy az elengedés az az élet része, és ebben az inkarnációban csak ezt föl kell eleveníteni, és neki kicsit könnyebb, főleg akkor, mint mondtam, hogyha nincsen ez érzelmileg megsúlyozva, mert ha megvan, akkor neki se annyira könnyű, de mégis könnyebb, mint a többieknek. És a harmadik személy részéről pedig itt azt lehet látni, hogy ő komolyan gondolkodik abban, hogy hogyan tud majd ezzel a középső személlyel egy közös otthont létrehozni. Tehát nem véletlen az, amit a középső személy gondol itt a harmadik személyről, de valóban így van, ahogyan ezt ő érzékeli. Megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg itt bővebben a házról és az utazásról is. És az utazásról is. Itt a harmadik személy olyan, mintha ő betegesen reménykedne ebben, nem tudja, ő viszont biztosan nem tudja elengedni ezt az egészet, és ez lehet, hogy ez szóvá is teszi a középső személynek, hogy nem úgy haladnak a dolgok, meg nem ezt beszéltük meg a másik az hogyan befolyásolja, manipulálja a középső személyt. Én itt harmadik személynek azt javaslom, hogy ezzel biztosan nem segíti elő azt, hogy a középső személy őt válassza. Ilyenből van része ott is, miért jönne ide? Itt ez a lényeg, és ebből a szemszögből kell nézni a kapcsolatot, vagy célszerű, inkább így mondom, mert
hogy legyen, vagy van-e oka arra, hogy ő ide jöjjön, mit adhatok én többet neki, nem én, az én szemszögömből, hanem a másik, milyen haszna van neki abból, hogyha engem választ, belekalkulálva azt is, amit ott veszít. Ezt így célszerű így észre átgondolni a harmadik személy részéről, mielőtt mindenféle ábrándokba kergeti magát, mert itt azért az látszik, és azt mutatja a középső személy is, hogy ő ábránnak tekinti itt a harmadik személynek ezeket a gondolatait, vágyait, reményeit, szóval itt nem egy húron vannak, azt hiszem, de mint mondtam, lehetséges, hogy csak ez jelenlegi rövid ideig tartó helyzet, a mostani energiáknak a következménye, annak a hatása, de ettől függetlenül most ezt mutatják a lapok, és mivel ezt mutatják, hát most erről ennyit tudok így mondani. Na hát akkor megnézzük akkor, hogy hogyan alakul hogyan éreznek egymás iránt, mit éreznek, hova, de ügyes voltam, fordítva pakoltam össze. Mindjárt, egy pillanat. Még az első keverés előtt észrevettem, úgyhogy nagyon jó, bocsánat. Az előbb, amikor összeszedtem, akkor szemben raktam össze őket, és nem jó lett, úgyhogy hamar észrevettem. Az a jó. Na, megnézzük akkor, hogy akik együtt élnek, ők hogyan éreznek egymás iránt, milyen érzéseik vannak, ismét kettőt kérek, és akkor először a társ mit érez a középső személy iránt. Mit érez iránta? És mit a középső személy a társa iránt? Hát a társ egyértelműen azt érzi, hogy itt elmúlt a szerelem, vagy átalakultak az érzései a középső személlyel kapcsolatban. Megnézzük, hogy mivé alakultak ezek az érzések. Ürességé. Egész egyszerűen az, hogy a múltban lehet, hogy ő szerencsésnek érezte magát emiatt a kapcsolat miatt, nagyon jól élte meg, de most olyan minden üres, minden bizonytalan, nem tudja, hogy mi lesz vele, hogyha ő idősebb lesz, akárhány éves is. Tehát ez a reménytelenség állapota van itt benne. Akkor meg különösen igaz ez, hogyha, amit az előbb is mondtam, hogyha ilyen érzések vannak benne, hogy akkor neki kell kezdeni magára az ő hozott karmájának megfelelően dolgozni, meg lehet azt nézni például, hogy mi lenne az ő életfeladata ilyen szempontból, hogy az elengedés, vagy a család összetartás, vagy szóval, hogy mi az, ami ebben segítene, vagyis hogy segítene az ő életében, mi az például az, ami neki ilyen aktív karma, tehát ami ellen nem nagyon tud tenni, így is, úgy is megtörténik, és abban is, hogy mi az, amit ő tud tenni, és például ezzel párhuzamosan pedig gyógyítani magában azokat a sérüléseket, amit gyerekkorában ő maga rakott össze magában. Erről szóltak például az elengedés videó, vagyis hát az élő bejelentkezések, aminek hát az utolsó 10. része az a múlt héten volt, és most egy nyári szünet lesz, és hogy ősszel folytatom-e vagy sem, azt majd kiderül. De ott például kifejezetten ilyenekben, ott volt 2 alkalom is, amikor 3-as kapcsolatról beszéltem, de az már magától, tehát az már magába is segíthetett azoknak, akik segített is, akik visszajeleztek és akik ott voltak. Tehát itt ezt javaslom, mert láthatóan itt
nagy érzelmi összezavarodottság van a társ részéről. A középső személy pedig úgy érzi, hogy ő egy vesztett pozícióban van. Ő elvesztheti azt a társát, akit, mint az előbb mondtam, úgy nevez, hogy hites társa. Tehát, hogy ő elvesztheti ezt a hites társát, és ez a veszteség van benne, ő lehet, hogy csak erre fókuszál. Megnézzük akkor, hogy mire fókuszál ő a társával. Lehetséges, hogy már odáig fajultak a dolgok, hogy akár a gyermekek is, ha vannak, akkor ők is szemrehányást tesznek, de valaki biztosan szemrehányást tesz újra és újra azért, ami történt, ami történik, azért, ahogyan a középső személy viselkedett, és itt megint azt érzékelem, hogy bűnbaknak ki van kiáltva a középső személy, de sosem ő egyedül a bűnbak. Itt mindenkinek olyan hozott karmája van, hogy tanulni kellett volna belőle, de sosem késő nekiállni és megváltoztatni, amíg élünk, mindig van remény és a változtatásra, de nem úgy, ahogy látszólag, ahogy az előbbben is mondtam, hanem valódi önmunkával azokat elsődlegesen kideríteni, hogy mi a feladat itt jelen esetben, mert nem mindegy, most ebben nem megyek bele, hogy még részletesebben, de nem mindegy, hogy mi hogyan indulunk, merre indulunk. És még itt a középső személynél az is látszik, hogy ő végig gondolja azokat is, hogy mikor hazudott, mit ígért, és az ígéreteit azt hogy tartotta be, illetve hogy nem. De az már valami, hogy ő egyáltalán elkezd ezen gondolkodni, és rádöbben arra, hogy bizony ő a másik személy szemszögéből nem tartotta be az ígéreteit, pedig annak idején ő úgy érezte, hogy igen, és itt ez nagyon fontos, hogy ezt így éljük meg, úgyhogy ezt éli ő meg most. Jó, hát akkor megnézzük akkor azt, hogy érzelmileg mi újság a másik kapcsolatban. Kettőt kérek itt, és először a középső személy mit érez a harmadik fél iránt. Mit érez iránta, és a harmadik személy a középső iránt. Nagyon erős vágyokat él meg a középső személy a harmadikkal szemben. Itt igazából ez mutatkozik, bár az előbb, ahogy emlékszem, ott voltak érzelmek is, nem is kicsik, de a vágyai sokkal erőteljesebbek, mint mondjuk itt most ezt mutatják. De megkérdezzük akkor, hogy mit tudhatunk még erről bővebbet. Félti a családját, egész egyszerűen félti azt, amit ott összerakott, és hiába vannak itt a vágyak, hiába törnek fel benne újra és újra, állandóan megpróbálja magában ezt lenyomni, állandóan megpróbál ezen felülkerekedni, és itt nem figyelmen kívül hagyja azokat a vágyait, ami benne van, pedig nagyon erősek, de mondom, itt most pillanatnyilag ő a meglévő kapcsolatának a helyrehozására fókuszál, és ő ott érzelmileg ott van teljes egészében. És a középső személyre kapcsolatosan a harmadik személyben olyan érzések vannak, hogy ő úgy érzi, hogy ő szerencsés, hogy találkoztak. Lehetséges, hogy azért, mert nagyon sokan élik ezt meg harmadik személyként, hogy a középső személy az kihozza belőle azt a nőiességet, férfiasságot,
azokat az energiákat, amit a másik a kapcsolataiban nem élt meg, és mellette úgy érzi. És itt van a probléma, hogy én mellette, vagy tőle, általa tudom csak úgy érezni magamat, nőnek, férfinak, miközben a harmadik személynek tulajdonképpen csak ennyi szerepe van itt a középső személy életében, mert ő is nőnek, férfinak érzi magát, így a harmadik személy mellett, és ez ami fontos a kettejük kapcsolatában, pillanatnyilag. És nem azt mondom, hogy kizárólag csak ez fontos, pillanatnyilag, mert most a középső személy fókusza egyértelműen az, hogy visszacsinálni a meglévő kapcsolatát, hogy ott helyreálljon a rend. És az előbb még ezt akartam elmondani, hogy ez egy nagyon normális, általános viselkedési mód, mert ez a könnyebb út. Nem nézek szembe a terhekkel, bár az előbb ugye kijött az, hogy ő rájött, hogy ott nem mondott mindig igazat, nem volt teljesen őszinte, de nem viszi tovább ezt az utat, és akkor az a megoldás, hogy akkor visszaédesgetem, kéreckedik abba a családi körbe, amiről mindketten azt feltételezik, hogy akkor az működni fog. Hát nem vagyok ebben ennyire optimista. Megnézzük viszont akkor itt a harmadik személynél, hogy miért érzi ő ezt így ennyire. Miért érzi ő ezt ennyire szerencsésnek. Lehet, hogy egy kapcsolatot követően találkoztak ők, egy olyan való sikerült kapcsolatot követően, ahol ő nagyon szomorús, nagyon nagy fájdalmat és szomorúságot élt meg, és ez egy nagyon nagy vigasz volt a számára. Képes volt, úgy gondolja legalábbis a harmadik személy, hogy képes volt hátrahagyni azokat a múltbeli problémákat, ami a másik kapcsolat, ami előző kapcsolat felhozott benne. Én nem vagyok benne biztos, ugyanis akkor nem ment volna bele egy harmadik személyes kapcsolódásba. Ott az a kapcsolat is azért született, és ment tönkre, mert itt is, hogy nincs meg a kellő önbizalma a harmadik személynek ahhoz, hogy ő kimerje jelenteni, hogy én valakinek az első számúja akarok lenni, és megérdemlem, hogy ez legyek, és ehhez kellő önbizalom, kell önértékelés, és ha ilyen szövevényes kapcsolódás létrejön, akkor általában ez sérült. Lehet, hogy a középső személyben is, de a harmadik személyben is. Megnézzük akkor, hogy hogyan alakulnak a kapcsolódások. Most nem bontottam külön ezt a két videót, ezért azért remélem, hogy végignézitek, és így is tudtok szakaszonként, darabokban megnézni újra, megpróbálhatjátok, mert én azt remélem, hogy fontos dolgokat mondok el, és az, hogy mi fog következni a következő időszakban az együtt élő pár életében, akkor most ezt kérdezzük meg. Hát nem lesz jobb a helyzet. Úgy látom, hogy maradnak azok a tévutak, amin ők járnak, maradnak a külső körülmények okolása is, marad a hármas kapcsolódás. Ebben a tekintetben nem nagyon várható változás, javulás. Megnézzük akkor még, hogy a hamisságról mit tudható meg. Hát azért is maradnak meg ezek a dolgok, mert, mint mondtam, a középső személy részéről próbálja ő helyrehozni ezeket a dolgokat látszólag.
ahelyett, hogy megoldaná azokat, amit az előbb elsoroltam, hogy ő nála kijött az, hogy ő bizony nem volt mindig őszinte, hogy ő bizony időnként félrevezette a párját, a társát, és így belülről megéli azt a saját magától is eltávolodást, ami miatt aztán nem is lehet, nem is érezheti magát még a bőrébe se jól, sőt, ez egyre erősebb lesz, és egyre jobban fokozódik benne az igény, hogy ő ezzel foglalkozzon, de hát úgy látom, hogy egyelőre még nem ezt mutatják. Megnézzük itt a halált középen, mert azért ez mutathatja, hogy valójában megtörténik-e. Hát nem biztos, hogy valójában megtörténik-e, de az is lehet, hogy itt komoly viták lesznek ebben a kapcsolatban az anyagiak miatt, amiatt is, hogy maradjanak-e együtt, mert hogy olyan dolgok történhetnek, mint mondtam, ami kikényszeríti mondjuk azt, hogy ezek a kérdések, ezek ne legyenek a szőnyeg alá söpörve, hanem hogy napvilágra kerüljenek, és ők beszéljenek róla. Nézzük még a látogatást. És lehet, hogy itt a nevető harmadik lesz a harmadik személy, mert hogy itt a vágyak azért továbbra is nagyon erősek lesznek, főleg akkor, ha a társnak is van valaki, akkor meg különösen. Tehát itt megint azt mutatják a lapok, hogy itt a mély magunkba nézés, a mély megoldások helyett csak felszínes látszat dolgok, látszatkezelések lesznek, és nem igazi mély elmerülések, vagy belemerülések. Ahogy elmondtam korábban, ha esetleg elfelejtettétek volna, mondtam, hogy itt azzal érdemes kezdeni mind a három személynél, hogy megnézni, hogy mi az ő életfeladata olyan szempontból, hogy például elengedni egy kapcsolatot, benne maradni egy kapcsolatban, meghunyászkodni, magamba nézni, az anyagiakban önállóvá válni, vagy egyáltalán micsoda, ezeket nagyon jól mutatják a horoszkóp elemei. Ez már egy lépés lehet, és hogyha olyat választotok, akkor ez nagyon sokat tud segíteni. Az, hogy mondjuk arról beszélni, hogy ki milyen jellem, tehát annak a horoszkóp értelmezésnek én nézetem szerint sok haszna nincsen. Itt ebben a helyzetben biztosan nem, mert itt nagyon komoly háttér problémák vannak, hozott karmától kezdve biztos, hogy az van, amit meg kell fejteni, meg kell oldani ahhoz, hogy itt tovább lehessen lépni, és mondjuk ne az égiek döntsék a tornyot mindenkire. Na, hát ez volt ennek a kapcsolatnak a következő stádiuma, és megnézzük a másik kapcsolat, ahol a harmadik személy és a középső személy kapcsolata, az hogyan alakul a következő 1-2 hétben, mit tudhatunk meg arról a kapcsolódásról, hogyan alakul az a következő 1-2 hétben. Hát nagyon érdekes, mert ugye itt az előbb, itt a hamisság volt, de ez a kettő ugyanaz. Itt a ház és a gondolatok, tehát itt, mint ahogy kezdtük, ez a kapcsolat teljes egészében attól függ, hogy a középső személy a másik kapcsolatában mit él meg. Itt ugyanúgy bejönnek a bizonytalan változások, ugyanúgy bejönnek azok, hogy a külső körülmények úgy alakulnak. Egyes esetekben bizonyít már a lehetséges, hogy az égiek közbeavatkozását jelenti ez a külső körülmények úgy alakulnak dolog, de az is lehetséges, hogy mi magunk
pontosan ennek az összezavarodottsága állapotának következtében hozunk olyan döntéseket, amivel még jobban belesodorjuk magunkat úgymond a zavarosba, és nem tudjuk, hogy merre tovább. Úgyhogy ők ebben lesznek. Megnézzük akkor most a bírót. Annak ellenére, hogy nagyon fél itt akár mindkettejük, a középső személy és a harmadik személy is attól, hogy ez a kapcsolat, vagyis hogy mindkettejük egymásnak fájdalmat okoznak, mégis úgy látszik, hogy egyelőre háttérbe lesz szorítva, pontosan emiatt a bizonytalanság miatt háttérbe lesz szorítva az érzelmek, a vágyak és minden, ami itt ebben a kapcsolatban jelen van, mert jelen van, ugyanúgy, ahogy az első kérdésnél most is ugyanaz látszik, kicsit megváltoztak a lapok sorrendje, de ugyanaz a érzelmek és ugyanazok a dolgok, energiák látszanak. Megnézzük még akkor a halált, hogy itt mit jelent. Itt mit jelent a halál? Na, erre mondtam, hogy lehet, hogy itt akár annak elkerülésére is, hogy itt még tovább romoljon ez a kapcsolódás. Azért, mert mondjuk a harmadik személy állandóan szemrehányást tesz a középső személynek, mert nem tudja elfogadni, hogy ő milyen nehézségeket él meg, vagy csak azért, mert a másik kapcsolatban túlságosan paprikás a hangulat. Minden esetre itt néhány esetben, vagy néhány nézőnél itt az égi közbeavatkozás is megjelenik, és ez jó hatással lesz tulajdonképpen a kapcsolatra, már olyan szempontból, hogy lehetne rosszabb. Tehát úgy értve a jó hatás, nem azt mondom, hogy szerencsésé alakul, már alapvetően nem lesz egy ilyen hurrá optimista időszak, mégis lehet ezt fokozni oda-vissza, tehát minden irányba. Még a gondolatot kérném szépen. Megmarad itt továbbra is a középső személynél annak azon való elmélkedés, hogy mi legyen a kapcsolattal, ezzel a kapcsolattal és a másikkal, mennyire tudja elviselni a gyermekek elvesztését, és ahogy ezt korábban már említettem, bizony vannak olyan emberek, akiknek az a feladatuk, hogy túlságosan régóta vannak a családi kötelékben, és most már önállósítani kellene magukat, és onnan ki kellene lépni, és nem mindig oda húzódni vissza. Vannak ilyen jelölések például az asztrológiában, és neki az a karmikus feladata, hogy kilépjen, és pontosan azért, mert az számára teljesen idegen, elképzelhetetlen, ezért ő azt nem tudja meglépni, ahhoz neki nagyon nagy ösztökélésre van szüksége. Itt megint ez mutatkozik, hogy ő ugyan gondolkodik rajta, de egyelőre nem képes ennek a megvalósítására. Hát ma ennyi lett. Megint ilyen hosszú, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok, és köszönöm, hogyha megnézitek a videót. Mondom, hogy akár többször is, mert remélem, hogy sok mindent, ötletet tudok benne adni. Hétfőn még tudtok jelentkezni hozzám egyénire, aztán utána egy hónapig, vagy hát néhány hétig nem, mással foglalkozom, és akkor ilyenkor tudtok csak egyénire jelentkezni, akár az későbbi időpontról is lehet szó, úgy is lehet, de hétfő este akkor ez lezárul, ez a lehetőség. Ha nem, akkor remélhetőleg így is tudtam átadni valami olyan információt, amin érdemes elgondolkodni, és köszönöm, hogy itt vagytok, és köszönöm, hogy nézitek a videót, meg azt is, ha megosztjátok a véleményeteket, vagy a videót is megosztjátok, jót, rosszat, bármelyiket,
mindegyiket köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok, és az elérhetőség linkje az első kommentben található, úgyhogy ott tudjátok keresni. Tehát mindenkinek minden jót, sziasztok!